Hello mindenkinek, Rezsekt vagyok. Szerintem ezt már észrevettétek, de én eléggé kevés sportanimét nézek. Ennek pedig az egyetlen igazán jó oka az az, hogy több mint 80%-uk ugyanaz csak Pepitában. Viszont ha a nyomát látom annak, hogy egy adott alkotás valamiben különbözik, például a okáért sportműfajba való tartozása ellenére nem a tinédzser fiúkat célozza meg, hanem a felnőtt férfiakat, akkor már sokkal valószínűbb, hogy bele fogok nézni, és valahogy így kezdtem el azt az animét, ami arra a címre hallgat, hogy Kazega Tsuyoku Fuiteiru. Kudarc. Gyerekként jól megtanultam azt, hogy mennyire keserű íze tud lenni ennek a fogalomnak. Amikor először belekóstoltam abba, hogy milyen érzés, amikor valami nem sikerül, annak ellenére, hogy keményen próbálkozol, egy világ dőlt össze bennem, és úgy döntöttem, inkább abba hagyom az egészet. Egy eléggé elkényeztetett kölyök voltam, és ez az aprócska botlás elég volt ahhoz, hogy egy kicsit magamba zuhanyak, de ettől még nem ismertem fel a tényt, hogy mennyire arrogáns voltam, hogy azt hittem, amíg egy picit komolyan veszek valamit legalább, addig garantáltan a legjobb leszek benne. Az élet viszont nem ennyire igazságos. Viszont az ilyen pofonok rossz beidegződést is szőhetnek az emberben, mint például, hogy teljesen abba hagyod a próbálkozást. Ha egy olyan dologban vallasz kudarcot, amit nem szeretsz csinálni szívből, akkor nem fogod érezni a motivációt arra, hogy újra próbálkozz. És mivel akkoriban nekem nem igazán volt még egy tisztán látható ötletem, hogy mit akarok magammal kezdeni, semmit nem vettem komolyan. Mivel semmit nem vettem komolyan, semmit nem szerettem meg, és mivel semmit nem szerettem meg, az első kudarcon túl mindent otthagytam habozás nélkül, ami amúgy felkeltette volna az érdeklődésemet. Hiába voltam jó rengeteg dologban, egyikben sem voltam a legjobb. Viszont ez minden csak nem egy helyes hozzáállás az élethez. Nem attól lesz valaki állandóan sikeres valamiben, hogy mindig mindent tökéletesen csinál az első pillanattól fogva, hanem mert rengetegszer vallott kudarcot, ám ezek nem tántorították el, ehelyett tanult belőlük. Mivel elköteleződött az adott dolog mellett, szívből szerette, így mindig fel tudott kelni és újra tudott próbálkozni. És belőlem ez volt az, ami hiányzott. Az elköteleződésre való képesség. A kitartás. Mivel semmit sem szerettem igazán, így a kudarctól való félelem szépen lassan elkezdett dominálni az egész életemben. Nem akartam jobbá válni, mert akkor egóm volt, hogy abban a hitben voltam, hogy már önmagam legjobb verziója vagyok, és ezt a képet minden egyes alkalommal bemocskolta az, amikor kudarcot vallottam. Így pedig egyféle tartózkodás alakult ki bennem minden kockázattól, mert úgy voltam vele, hogy ha nem próbálkozok, nem vallok kudarcot, hanem vallok kudarcot, továbbra is abban a hitben lehetek, hogy jobb vagyok azoknál, akik hibákat vét. Ha eredendően nem lehetek a legjobb valamiben, akkor inkább nem kezdek bele semmibe. Fura egy gyerek voltam, maradjunk ennyiben, és ami még furább volt az az, hogy mindez tudat alatt játszódott le bennem, szépen lassan minden dolog irányába megszűnt az érdeklődésem, mert úgy voltam vele, ha nem a legjobb vagyok, akkor mégis minek csinálnám. Ez egy nagyon toxik és borzasztó hozzáállás akármihez, ne is próbáljátok másolni. Hála a jó égnek amúgy, hogy egy akkora taslit kaptam az élettől, hogy 10 éven át fel sem tudtam kelni, ez pedig teljesen újraformálta alapjaitól fogva azt, aki vagyok. Ennek hála pedig sikerült tisztán látnom, és újra elkezdtem próbálkozni. Mondjuk persze valahol mindenki szeretne a legjobb lenni abban, amit űz, főleg ha szereti is az adott valamit, ez nálam sem változott, de ettől még nem csak annak van létjogosultsága, aki az élen tartózkodik. Nem csak az focizhat, aki világkupát akar nyerni, nem csak az teniszezhet, aki Grand Slam-en akarja beírni a nevét a történelembe, nem csak az futhat, aki rekordot akar dönteni a következő maratonon, és végül nem csak annak van joga élni, aki a leginkább falja az életet. Élni nem arról szól, hogy a legjobb legyél valamiben, hanem hogy holnapra legalább egy picit fejlődj önmagadhoz képest. Mindenki a maga ütemében halad, nincs két ember, aki egyforma tempóban menne előre az életrögös útján, akad, aki több évre leáll stagnálni, de olyan is van, aki életművész módjára egyetlen percet sem pazarol el egyik napjából sem. De ettől még mind a ketten emberek maradnak. Egyikük sem lesz rosszabb vagy kevesebb a másiknál. A saját ritmusukban fejlődnek napról napra, és ez így van rendjén.
Bármit is csinálsz, nem más emberekhez hasonlítgasd magadat, hanem az egy nappal ezelőtti vagy régebbi énedhez. A saját tempódban éld az életedet, mert ez a tiéd. Ha valamit csinálsz, azt önmagadért tedd, és hogy másnapra egy fokkal jobb legyél. Egyrészt emberként, másrészt az adott dologban, ami mellett elköteleződtél. Nem mondom azt, hogy ezt jelenti élni, de ez egy olyan gondolat, ami nagyon jó hatást gyakorolhat mindenkinek az életére. Ha minden ember e szerint élne, valószínűleg egy sokkal jobb hely lenne ez a világ. És ez az egyik legfőbb narratívája, a Kezegetszőjökű Fújteirő című animének. Ezt pedig mind-mind a futáson keresztül adja át. Kicsit pontosítva, a futás a módszere, de ez az alkotás amúgy egy az egyben egy seinen komédia és dramatikus életanalógia. Illetve amúgy az egyik legjobb sportanime, amit egész életemben láttam. Mindössze 23 rész alatt felkerült a jelképes polcomra, mint a legjobbak egyike, amit számtalanszor fogok még újra nézni, legfőképpen akkor, amikor ismét elkezdem úgy érezni, hogy stagnálok. Na de rákanyarodva a történetre, a cselekmény onnan veszi kezdetét, hogy egy srác, név szerint Kurahara Kakeru, éjszaka ételt lop egy vegyesboltból, és az eladó elől menekülve egyszer csak rászáll egy fura srác. Kiyose Haiji, aki egyetlen kérdést tesz neki fel. Ezután pedig elrángatja szegény Kakerut a Csíkszerszóba, egy kisé leharcolt kollégiumszerűségbe, ahol Haiji 8 másik egyetemista társával él együtt egy fedél alatt, és... ez a hely már-már gyanúsan olcsó, ám Kakeru beadja a derekát Haiji noszogatásának és beköltözik. Főszereplőnk Kakeru a 10. tag és ezzel a végzős Haiji terve életbe lép. 8 hónap alatt ebből a vegyes bagásból egy profi futócsapatot akar faragni, hogy részt vegyenek Japán egyik legembert próbáló futóversenyén, ahol már részt venni is csak a legjobbak tudnak, ez a verseny pedig a Hakone Ekiden, ahol csak egyetemistáknak engedélyezett a részvétel, tehát ez az egyetlen évük van, hogy 10 együtt futhassanak. Viszont senkit nem izgat Haiji felvetése. Mindenki kifogásokat hoz, lusta, ignorálják az ötletét, még Kakeru, aki egyértelműen profi futó, ő is lehúrogja az ötletet, de szépen lassan Haiji elkezdi egyenként meggyőzni a lakókat, hogy segítsenek neki az őrült ötletének a kivitelezésében, így pedig nyögvenyelősen ugyan, de egyszer csak mindenki elkezd futni. Persze senki nem veszi komolyan Haijin kívül azt, hogy profik lehetnek mindössze pár hónap edzés után, de szépen fokozatosan a hobbiszerű futkorászás egyre fontosabbá és fontosabbá válik mindenkinek. De vajon tényleg sikerül bejutniuk a Hakone Ekidenre? Egyáltalán lehetséges mind a tízükből futót faragni? Mi lehet Kakeru valamint Haiji múltja a futással? Nagyjából ezekkel a kérdésekkel indít az első rész, és őszintén megmondom nektek, én egy rész után félretettem a francba, annyira semmilyen módon indít. Valószínűleg nem is ültem volna le megnézni, ha a múlt hét vasárnap este nem megy el a netem minden nemű figyelmeztetés nélkül. Ugyanis ez volt az egyetlen anime letöltve a gépemen, így jobb híján elkezdtem tovább nézni, és mindössze 3 rész után azon kaptam magamat, hogy nem tudok leállni vele. Az első benyomása nem a legjobb ennek az alkotásnak, de adjál neki egy kis időt. Ugyanis ez az anime úgymond egy lassú égő, slow burner. Elkezded nézni a részeket, és amint 4-5 epizódon túl vagy, egyszer csak azon kapod magadat, hogy nem tudod abba hagyni. Itt már elkezd átjönni az igazi varázsa, hogy miért is a seinen műfajba esik. Nagyon realisztikus és megérthető karakterei vannak, mindenkinek megvan a maga múltja, mindenkinek más és más a testalkata, kivéve az ikreknek. Szóval szinte semmi közös nincsen bennük az egyetemen kívül, ahova járnak, és a kollégiumon kívül, ahol laknak. 10 darab drasztikusan különböző embert hoz össze Haiji ezzel az ötletével, amit rájuk erőltet, és egyszerűen nem tudtam levenni a szememet arról, hogy mennyire természetesnek érződik a kémiája a teljes csapatnak. Viszont ha már egyszer a tagokról van szó, nos, Haiji ugye a legfontosabb tag talán, nélküle eleve nem vetült volna fel a futásnak az ötlete, és az első részektől érezhető, hogy neki valami nagyon nagy múltja van ezzel a sporttal, és messze érdekesebb valamit kidolgozottabb karakter, mint amilyen hatást kelt eleinte, ugyanis első benyomást tekintve egy állandóan jókedvű, lelkes, de kicsit erőszakos szempálynak hat, aki szereti figyelmen kívül hagyni a többiek gondolatait és rájuk erőltetni az akaratát, de amúgy ezt nem csak önmagáért teszi, hanem mindenkinek a legjobbat akarja. Csak addig noszogatja a srácokat, amíg úgy érzi, hogy el tud érni vele valamit.
akkor a másik főszereplő az ugye Kurahara Kakeru, és a történet nagy részét amúgy az ő perspektívájából követjük, mondjuk a lapjáraton eleinte ő talán a legunalmasabb a 10 főbb karakter közül. Neki is van valami traumája a futással kapcsolatban, ezért nem találja a motivációt, hogy újra belekezdjen, de ezen felül egy nagyon hallgatag srác, aki enyhe kommunikációs zavarral küzd, kicsit talán olyan beütése van, mint az átlagos sport animékben a standard rivális karakternek, mint például a Hajime no Ippo-ban Miyata Ichiro-nak. Szüksége van Kakerunak egy nagy adag karakterfejlődése, hogy tényleg érdekes személyiség legyen, és ezt meg is kapja 23 rész alatt. De vele együtt amúgy a legtöbben átesnek egy karakter árkon. Viszont nem akarom most mind a 10 központi karaktert részletezni, mert már csak az alap leírásaikkal elszpoilereznék egy jó pár részt. Az anime ütemezése amúgy az első résztől az utolsóig teljesen szolíd, egy 50 fejezetes már lefutott mangát dolgoz fel az anime 23 részben, így van a történetnek egy eleje, egy nagyon eseménydús közepe, és egy méltó végkifejlete, ami nemhogy maga után kívánni valót. Ez amúgy nagyon ritka. A japán alkotók között vaj mi kevesen értenek ahhoz, hogy hogyan kell jól lezárni egy történetet, de ez véleményem szerint teljesen kielégítő volt. Nekem nem hagyott maga után üresség érzetet, mondjuk ettől függetlenül nem tudtam kiverni a fejemből ezt az animét, most is pattognak a lábaim az asztal alatt, annyira nagyon futhatnékom van tőle, na de lassacskán rákanyarodva az animációra. Nos, a Kezegetsujoku Fuiteiru című animéért a Production IG felett, akik amúgy egy gigantikus stúdió. Nekik köszönhetjük a Haikyuu szériát, ezért hasonlít amúgy a két anime karakter dizájnok terén ennyire, de még a Psycho Pest is ők animálták, meg a Great Pretendert is, szóval hosszú ideje léteznek, és időről időre rendszeresen minőségi animéket adnak ki a kezeik közül, pont olyanokat, mint amilyen a Kezegetsujoku Fuiteiru. A mai animék talán az egyik legjobb alkotásuk az elmúlt években, mondjuk azt meg kell hagyni, hogy időnként úgy előfordul benne CGI, főleg az anime második felében, amikor nagyobb tömegek futnak, és ilyenkor akarva akaratlanul is egy picit csúnyán néztem Kakeru hajára, amibe belement a produkciós büdzsé legalább 30%-a. Mármint ki kérte azt, hogy ilyen jól legyen meganimálva egy futó karakternek a haja? Miért nem a többi versenyző kapta meg ezt a prioritás animációt terén? Na de mindegy is, ez tényleg csak szőrszál hasogatás, a CGI amúgy egyáltalán nem a kifejezetten rossz fajta, szóval annyira ne félj tőle, viszont lassacskán a zenékre rákanyarodva, nos a Kezegetsujoku Fuiteiru zeneszerzője Hayashi Yuki volt, és ez az ember amúgy hol volt eddig? Miért nem kap több felkérést? Ő szerezte amúgy a Boku no Hero Akadémia teljes original soundtrackjét, és amúgy ott a zene az egyik legjobb dolog. Ezen felül pedig a Haikyuu esetében is ő volt a komponáló, de konkrétan ez az ember olyan tehetséges, hogy egyszerűen nem értem, miért nem használják ki jobban. Ja és hogy mi az oka annak, hogy ennyire dicsérem? Nos azért, mert konkrétan a Made in Abyss óta nem hallottam ennyire gyönyörű zenéket, mint amiket szerzett a mai animéknek. Remélem, hogy a jövőben több felkérést kap, mert szerintem a legjobbak között van. Ha máshol nem is, az én személyes toplistámon megérdemelte a negyedik helyet Sagi Sushiro mögött. A We Must Go original soundtrack az egyik legszebb dolog, amit az elmúlt években hallottam. Ha az életnek lenne egy betétdala, akkor ez lenne az nekem legalábbis. Ezen felül amúgy az openingek és endingek is mind nagyon jók, ritkán skipeltem akármelyiket is, na de! Ha szereted a komolyabb üzenetekkel teletűzdelt, kicsit felnőttesebb hangnemű alkotásokat, amik nem feledkeznek el emellett a jó humorérzékről, ha úgy érzed, szívesen látnál egy fokkal eredetibb jellegű sportanimét, ami egy kicsit másképpen közelíti meg a műfajt, mindezt egy nagyrakás imádnivaló és nagyon emberi szereplővel kivitelezve, illetve átlagon felüli animációval, valamint zseniális zenével társítva, na akkor eljött az ideje annak, hogy nekies a Kezegetsujoku Fuiteiru című animének. Amikor pár hónappal ezelőtt letöltöttem ezt az animét, hogy na nézni kéne valami sportalkotást is, nem gondoltam volna amúgy, hogy egy ekkora rejtett kincsre bukkantam, kicsit kár, hogy nagyon kevesen adnak neki esélyt az adott sport, ugye a futás miatt elvégre ez nem egy olyan alapkoncepció, ami hú de érdekesnek hangzik, de annál több hely marad a sporton kívül más dolgokra, na de ha meghoztam a kedvedet a Kezegetsujoku Fuiteiru című animéhez, akkor jó szórakozást kívánok hozzá! Na, 走るの好きか?